fővárosi kerület, de mégis meséljen nekünk erről, mi a családnak a szerepe, a gyerekek szerepe. Hát itt a gyerekkor éveiben most már úgy néz ki, hogy itt is egy kicsit megváltoztak a szokások, de a régi szokások még nagyon sok helyen élnek, pláne faluhelyen, hogy igaz, hogy most már nem ülnek hozzánk esetleg a sertést, de a többi dolog az hagyományosan történik, pörzsöléssel és bontással, és a közben levő eledelek is elkészülnek, hagymás vér, sült hús, a friss pecsenye. Úgyhogy a folyamat az olyan most is, ahol várunk. Van még? Mesélj nekem kicsit erről a szerkezetről, amit még nem látott ilyet, ezeknek mi a neve, hogyan kell használni. Hát ez egy több kolbásztolt berendezés, ez megkönnyíti a kolbásznak töltésére, kézzelfejtő gépen. Ez annyi, hogy ebben 5 kg sertés, 7 kg, ez 7 kg például, belefér és folyamatos nyomással szépen lehet tölteni a kolbász. Kétféle cső van hozzá, vékonyabb és vastagabb, amivel a téli való vastag kolbász készíteni. És hogyan áll össze a hús, hogyan tudtak vele dolgozni? Legutóbbi beszélgetésünk során mondták a kollégáik, hogy ha nagyon dermed hideg a hús, akkor nehezebb vele dolgozni. Hát a dermed hússal mindig nehezebb dolgozni, de itt hál' Istennek elég megőriz a hús, de azért most is ilyen kemény. De mi, ahogy itt egy friss felhasználásra kerül, nem tárolásra, akkor ez nem igényel akkor nagy munkát a felkészülésre. Most kérdezném a hölgyeket, én úgy tudom, hogy végben főleg jellemző, hogy saját veteményes kertből készítik a fűszereket, gondolok itt a paprikára és a többi fűszerre, és azt szeretném megtudni, hogy most például, vagy hogyha otthon készítik, akkor mi az, ami a konyhából kerül ki, és mi ennek a folyamata. Tehát aki még paprikát nem látott, csak őről a boltán, annak meséljük el, hogy hogyan is jutunk el idáig. Hát én magam nem termesztek, de régen termesztettünk apukámékkal paprikát, és azért ez egy nagyon nehéz folyamat, ugye ott palántát kell vásárolni, palántálni kell, azt a palántát gondozni kell, hogy az